Jókolpat, az egyetemi adjunktust köszöntsük mai alkalommal, aki a GEO Ervin Környezetvédő Egyesület elnöke, aki majd előadást tart számunkra, hazám környezetvédelme, mit tehetünk a felmelegedés ellen témájára. Előadás előtt azonban néhány személyes adatot szeretnék az elnök úrról elmondani. Talán elmondható, hogy dr. Tóth Imre, a SZOTE természettudományi földrajz és geoinformatikai tanszék adjunktusa 2015-ben ünnepelte 80. születésnapját. Kollégái, barátai, sportársai körében. Gratulálunk, jó egészséget kívánunk! Vezetője a GEO Ervin Környezetvédelmi Egyesületnek, melynek 1990-ben hoztak létre az akkori József Attila Tudomány Egyeteme működési területe van a természetes vizek védelme Kárpát-medencében és a környezetbarát közlekedés népszerűsítése. Az elmúlt évtizedben körülbelül 2500 természetes forrás helyszíneltek a hazai dombok, hegyvidékeken, határokon túl az Egyesület nevéhez fűződik. A Maros forrása Románia, a Fehér-Tisza forrása Kárpátalja, Ukrajna és a Szlovén Kerka forrás helyszínelése. Tisztelt megjelentek, először is szeretném megmutatni munkatársamat, Kelemen Kábor. No de, hogy ha valaki hamarabb akar elmenni, annak érdekében, hogy mit tegyünk a felmelegedés ellen, és egyáltalán, hogy gyakorlati tanácsokat is próbáljak adni, akkor elmondanám azt, hogy a legszükségesebbet, ajtó, nyitás, zárás. Kis szoba, tartsuk csupa, amikor nagyszobával együtt vagy. A nagy belmagasságú lakásokban, mert több ilyen lakás van Szegeden, a radiátor fölé helyezünk el egy polcot. Ne közvetlen fölé, mert akkor nem lesz cirkuláció. A sütőt a konyhában hagyjuk nyitva, amikor ugye kiülni, mert ezzel is ugye segítünk magunkon. A forró vizet ne öntsük ki, a párolgás jót tesz a hőérzetünknek. És nem utolsóban nyitva kell hagyni minden esetben a fürdőszoba ajtót, hiszen 40-60%-os az optimális pára százalék. Ahol padló van, ott próbáljanak rá pokrócot tenni, mert ez is, és ülesen emeletes házakban, ez is föltétlen szigetel. Úgy igyekeztem a hazai környezetvédelemnek a témáját összegyűjteni, hogy a rendszerváltás óta tulajdonképpen hogy alakult ez az egész téma, hiszen erről még nem hallott egy magam sem összegyűjtött előadást, és elmondanám azt, ami megdöbbentett, 14 miniszter uralta már a környezetvédelmi tárcát. Ez a környezetvédelmi minisztérium különben, ahogy 1987 végén elhatározták, hogy létrehozzák, ez azt jelentette volna, hogy talán nem elegendően jól működik, ha csak a környezetvédelemről szó, és ezért hozzácsapták egyszer a vízügyet, egyszer más, vagy össze-vissza szervezték, vagy magyar módra. Kétféle formája van, az egyik, a Nemzeti Környezetvédelmi Intézet, ezt 2010 májusában hozták létre, valamint az Országos Vízügyi Főigazgatóságot. És tulajdonképpen, amikor megalakult 10-ben a Vidékfejlesztési Minisztérium, akkor ezt bekebelezte magába a környezetvédelmi. 1991-ben már felvetették, hogy jó lenne, ha az önkormányzatok ezekkel a témákkal foglalkoznak. Nem volt még elő feladatuk, úgy látszik. 91-ben ugyancsak kezdeményezték egy új környezetvédelmi törvénynek a felállítását. Ezen 4 évig gondolkodtak arra illetékesek, és 95-ben átfogó környezetvédelmi törvényt hoztak létre. 96-ban már júniusában kiegészítették egy új természetvédelmi törvénnyel. Majd egy év múlva hozták a Nemzeti Környezetvédelmi Programot. Az országgyűlés minden további nélkül jóvá hagyta ezt. Jelenleg a Fazekas miniszter úrnak a minisztériumába V. Németh Zsolt úr a környezetélemnek a istápolója, aki csak a környezetért, az agrárfejlesztésért és a hungarikumokért, tehát külön ennek ugye, a hungaroknak vele. Erre fel az elnök úr, ha már megvolt a segítője, akkor fogta magát és kitalálta, hogy ő főtitkár helyettes lesz az ENSZ-ben.
ott is a főtitkár, vagy utána a főtitkár helyettes, de amikor ugrott a dolog, és nem sikerült ezt megoldani, és hát mást, mint tudjuk, egy szlovén, ha jól emlékszem, a szlovén embert választottak meg, akkor ő kitalálta 3 évvel ezelőtt, hogy minden esetben rendezünk Budapesten vízvilágtalálkozót. És ő, mint a Magyar Horgász Szövetség elnöke, ugye hát a vízzel foglalkozik, és ő ennek a gazdája. Mennyi pénzbe került ötnek, úristen. 117 országból 2200 küldött állam és kormányfőnök, stb. Vett részt, és végeredményben ugye hát vendégül látjuk őket. Jelenleg ott tartunk, hogy van egy nemzeti éghajlat változtatási stratégiát. Van ám itten minden. Hát szóval mennek a dolgok. 2008-ban hát próbálták ezt az egészet, kérem szépen, létrehozni, amelyen belül 3 cselekvési területet ismerünk. A gázok kibocsátásának a csökkentése, az éghajlatváltozás társadalmi tudatosítása, most az folyik itt is, én is azt fogom tudatosítani, hogy vigyázzunk arra, hogy ne ott nagyon foglalkozunk ilyen témákkal. Harmadik, már elkerülhetetlenek az ökológiai határok elleni védekezés. Csatlakozni kell a riói hát, jegyzőkönyvhöz, ami 97-ben volt, legalábbis mindenféleképpen a kutatási programunkat ennek teljesítésre kell beállítani. De szeretném néhány mondatot elmondani, hogy nem csak ezek az állami szervek vannak, akik közül nem is mindent itt soroltam el, hanem vannak az úgynevezett civil szervezetek. Na ezeket próbálják mostanában ugye át piszkálni a televízióban, a rádióban, meg erre-arra, mondván, hogy ezek mind a Soros Györgynek a pénzén. Kérem, bizony Isten, mondom, hogy egy fillért nem kaptunk 26 év alatt eddig a Soros Györgytől, és másra se kaptak. Szóval ez más dolog. A Soros György a nagyon nagy, ugye milliómos, milliárdos ember, aki Amerikában él, létrehozta a Közép-Európai Egyetemet. Egyszerűen milyen nagy dolog ez? Budapesten, Közép-Európai Egyetem, a CEU, amelyikben a harmadik világ országai, én nem mondok Fekete Afrikát, sért engem, hogy lebújjam a rádióban, meg mindent, hogy Fekete Afrika. Hát ezek a szerencsétlen mindenek, hogy feketének születtek. Afrika. Tehát végeredményben ez pénzeli. És ott különböző olyan előadók vannak, akik világhíres emberek. A civil szervezetek sorában első volt a Magyar Madártani Egyesület, 1974-ben már, tehát egy jóval ugye már a dolgok elején. Utána van egy szegedi szervezet is, a Csemete, a Kisferenc Erdészeti, őt is róla nevezték el, Természetvédő Egyesület, de ilyen a levegő, akinek a vezetője nem a régen a televízióban nyilatkozott, amikor a füstköd a smog volt. Aztán 91-től van Természet Búvár nevű folyóirat, aminek elődje is meg volt már természetesen. A rádióban van az Oxigén, minden esetre válságban, egyben kiszolgáltatottság is a környezetvédelmünkkel kapcsolatban. A hazai energiatermelésből kezdek látni nagyon érdekes ábrát, és ebből kivilágzik az egészből, hogy tulajdonképpen Magyarországon erőltetik változatlan az atomerőműveknek atomművek az építését, és nem utolsó sorban pedig különböző széntüzelésű és kőolaj, stb. Áramtermelő szerveket hoznak létre. Tessék megnézni, hogy az atomenergia milyen sokat jelent számunkra. Már a végén hitérek arra még lesz időm, hogy hazudnak, bocsánat, nem mondanak igazat. Mert végeredményben duplája az atomerőművek építése, mint a szélerőmű, vagy pedig egyéb, vagy stb. Na most a Magyar Tudományos Akadémián 2010-ben az Energetikai Bizottság, tessék elképzelni, hogy Energetikai Bizottság és Tudományos Akadémia azt a következőt állapította meg. Megújuló energia, itt sorolom a szél, a víz, és itt szóval most nem akarom elmondani, ami nem az említettek, nem az atom, nem a széttüzelés, stb. Energiák hasznosítása című jelentést adta ki. Még nem alkalmasak, hogy ezeknek érdemi szerepet szálljunk a hazai energiaszolgáltatásban. Ezt egy Aszódi Attila mondja, aki kérem évtizedek óta milliókat keres az atomnál, tehát nyilvánvaló, hogy meg akarja őrizni az állását. A következő, a növekvő áramipartal kapcsolatban csak annyit,
hogy az Európai Unióban 20 év alatt 20%-ról 80%-ra nőtt a szélőrművek és a napelemes rendszereknek az aránya. Az állami pénzzel 90%-át, tetszik hallani, 90%-át az atomenergia és a fosszilis, tehát a szén és különböző egyéb tüzelési anyagok szektor zsebelte be. A 10 éve Magyarországon nincs engedély szélerőműveknek és napelemeknek, napelemek telepítésére. Hazánkban az egy főre nyitó napelem kapacitás 4 kW, Szlovákiában 109, tessék figyelni a számokat, Csehországban 196, Németországban 474, azon belül is Bajorországban 1000. Még ezt számosom, az egy főre jutó napelem. A tessék, hogy milyen hátrányban vagyunk. Milyen voltak ottan. Most egyelőre a napjaiban elég sokat beszélt füstködről, sokat beszéltek róla, a smogról van szó, hát egy angol szó, ugyanezt jelenti, füstköd. Tulajdonképpen ennek két változata van, amit nálunk az újságok nem nagyon mernek megírni. Az egyik a londoni változat, ez a szintüzelési anyagokkal jön létre, a másik, ami nálunk is bekövetkezett, a Los Angeles-i, ez a szállókornak a szennyezése. Kínában 1 millió emberből 953 ember hal meg a rossz levegő miatt. Tetszik hallani? 1 millióból 953. Na, föltenném a kérdés, hogy a Magyarország hogyan lett a dologban, nem hinnék el. Magyarországon 937. Az emberiség 80%-a olyan helyen él, amelyen a szállókor meghaladja a világ egészségügyi szervezet által ajánlott határértéket. De van egy újabb dolog, amiről szintén nem nagyon beszélnek, és most szívesen mondom most ezt el, mert azt szeretném, hogyha mindenki egy kicsit, amikor innen hazamegy, jobban félne. Ez a metán. Kérem a NATO című tudományos folyóirat, kétszer annyi a metán szivárog a levegőben, mint eddig vélték. Tudósok elszúrták, szóval nem jól számították ki. A metán egy szintelen szaktalan gáz, amely a föld alatt az ipari termelési konán és az állatok gyomrában keletkezik. Van egy biológus, akiknek ezt igazadtalag, hogy te borítam meg majd, ezt nem is gondoltuk eddig. Különben a metán 28-szor veszélyesebb a szén-dioxidnál. Legnagyobb metán kibocsátó a mezőgazdaság. Ugye? És ezért mondják azt, hogy át kéne mindenkinek térni a vegetáriánus életre, mert akkor nem kellene szegény marhákat nevelni és leölni. Milyen egyéb hát veszélyek vannak a metánnal kapcsolatban? Egyáltalán ezzel kapcsolatban. Üvegházhatású gázok kibocsátása. Mindenütt emelkedik a tengervíz szintje. Nyugat-Antarktisz-öbölben, tehát a déli sarkon, a Ross-tengernél van egy jégdugó, annak elolvadása 5 méteres szintemelkedést okozta. Párizs volt, mint volt. Hát ott 195 ország vett részt ezen a bizonyos, ugye hát országos világtalálkozón. A 97-es kiotói japáni és a dohai 71-es követte. Nem hiszem, hogy a újságban fölfigyeltek arra, vagy egyáltalán leírták, 30.372 részvevője volt a párizsi konferenciának. Az egyezmény 111 oldal tesz ki, mennyi papírt felpacsoltakra. 29 cikket értek hozzá, és egyéb mellékleteket. Mi volt a célja az értekezletek? 2 fok Celsius alatti tartás, tehát azt nem szabad meghaladni, és még egy 5 évente felül kell vizsgálni. Nézzünk egy olyan országot Európában, amelyik példát mutat. Ez pedig Norvégia. Hát kérem, mi csak tanulhatunk Norvégiától. Norvégiában 2025-től kezdve nem lesz az autó, nem engedi ezek az autóknak benzinnel és dízellel való hajtásra. 17-et írunk, 8 év múlva megszűnik. De 2030-tól a kompok és a hajók sem lehetnek fel ilyen üzemanyagot. Az 5 milliós lakosú Norvégiában nemzeti ügy a környezetvédele. 1972-ben ott volt az első környezetvédelmi minisztérium. Tehát szeretek volna, hogy 72-ben, néhány napja volt szinte, 1972. Norvégiában a villamosenergia 95%-a most esetleg mi mutathatunk másik Magyarországban kapcsolatban a villamosenergia, tetszerek látni?
és nem akarom magyarázni, hogy külön van írva minden, az a kék az nagyon sok mindent elárul, végeredményben ugye az az atomenergia. Ezt fogjuk majd most bővíteni. Norvégia 2020-ban Trondheimben, az egyik legnagyobb város, kérem, 78 turbina szélerőművet állít föl, ez lesz Európa legnagyobb. Az elején láttuk az adott. A világon elsőnek betiltották Norvégiában az erdőírtást. Tetszett meghallani? Nem vagyok erdészetellenes, de így is lehet dolgozni. A kormány ösztönzi az elektromos autók vásárlását. Csak két dolgon, de Norvégiában. Csak két dolgon volt ezzel kapcsolatban. Használhatják az elektromos autók az autóbusságot. És nem utolsóban ingyen parkolhatnak, mert Magyarországra összetértek. 2016 őszétől a kormány kabinet irodája engedélyezi, ez a kabinet iroda, tehát 16. rangú ember, bocsánat, a szélerőműnek a létesítését. De Magyarországon, mint említettem egyszer már, 10 év óta nem volt ilyen. Romániában 6-szorosa a szélerőmű, mint Magyarországon. 2016. októberében tárgyalta az országgyűlés ezt a szélerőmű témát. És Csepregi Nándor úr azt mondta, azt nyilatkozta, tessék figyelni, hogy mond, a szélenergiának nincs helye a magyar energiarendszerben. Természetesen Brüsszeltől nem csak pénzt kapunk, hanem nemzetközi bírálatot is. És meg kell mondjam, hogy a diszkriminatív energiaszabályozás visszavonásról szültöttek a Magyarországot, ugyanis olyat elkövettek az új törvényben, tessék csak figyelni, 12 km a sugarú a lakott területek 12 km sugarú körében tilos szélerőművet fölállítani. Hát az egész országot ezzel lefették, sehol nem lehet akkor. Néhány szóra a napelemek, mert azért a napelemek nagyon érdekes dolog, és azért jó, ha tisztázunk. Ez a napelem, ez áramot termel, ezt jó, ha ezt tisztázunk először is. De van kérem szépen a napkollektor, az viszont csak melegvizet állít elő magának is. Van a úgynevezett passzív ház, kérem szépen, és tessék elképzelni, hogy nem csak Szadám volt az első, tehát Rász közelében mondjuk így. De kérem, ma Újszegeden is egy ilyen ház. 1991-ben Darmstadt, tehát évi 12 kW energiát használ négyzetméterenként. Tessék a számokat figyelni megint. Darmstadt, Németország, Szeged-Festélvárosa. Más városokban 110-230 kW-t használtak évente. Tehát ezt jelenteni, ha sikerül erre állnál. Európában 2010 végén 30 ezer passzív ház már működött. Amikor én hallottam a államtitkár úrnak, meg a miniszter úrnak, mint a mostani, amit tett Lázár miniszter úrnak, kijelentéseit, akkor a Petőfiót veszette. Magyar vagyok, harcom szégyenben ég, szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnallik még. És befejezésül elmondanám, hogy 2012. novemberében találtam egy olyan újságcikket, amiben Donald Trump, ugye most már tudjuk kicsoda, Donald Trump a következőket mondta. A globális felmelegedés elméletét a kínaiak találták ki, a kínai érdekek megvédésére, azóta kezet fogott a kínai erdőkkel többször még. Ezt az üzenetet kérem a nagy tőke irányába tette, hiszen ő nem más, mint az ExxonMobilnak a vezetője. És tényleg befejezésül két ember idézték, az egyik Michel Nostradamus. Sokan nem hiszik őt. Ez a jó ember 1503-ban született Franciaország, de a decemberében Franciaországban is 1506-ban halt meg, és ő jósolt, és megjövendőlt dolgokat. Engedtessünk, hogy néhány jóslatát említsem, akár csak az elejéig mondtam, milyen a magyar nyelvben a felelők. Azt mondja, kocsik mennek ló nélkül, és a balesetek szerencsétlenséggel tök meg a világot. Autó. A gondolatok a föld körül röpködnek egy szempillantás alatt. Telefon, rádió, televízió. A világ fölfordul, hát ez most már kapott. Az ember átszeli a dombokat, alagút. Ló segítsége nélkül, vasút. Az emberek a víz alatt sétálnak, alszanak, beszélnek. Tenger alatt járó.
a levegőben embereket látni, fehérben, feketében, zöldben, repülőgép. Aranyat találnak és kutatnak olyan országban, amelyet még nem ismerünk, Dél-Afrika, Egyesült Államok. És akkor el kell mondjam, hogy amikor a proféta meghalt, nem kell elnézést, hogy nézve van a profétát természetesen, akkor a felesége egy egész alakos ábrázattal zsákon a sírt, és azt írta rá, itt nyugszanak a híres Michel Nostradamus maradványai, minden halandó szerint csak az ő majdnem isteni tolla volt méltó, a csillagok hatására rögzítse az egész világ jövőbeli eseményeit. 62 évet, 6 hónapot, 17 napot élt. Szalomban hunyt el. Utókor, és ez a lényeg. Ne zavar édes nyugalmát. És kérem szépen, a költő édes nyugalmát csak nem zavarták. A francia forradalom alatt a babonás katonák lebontattak a kriptának a falát, hogy láthassák, hogy mégis hát mi van a sírva tényleg. Hát ahogy kérem szépen, hát lebontották, üvöltve elmenekültek, mint egyszerűen a mi volt a sírva, pontosabban ugye hát az volt kérem szépen, az év hónap volt odaírva, amikor a kriptát megrongálták. Az ENSZ közgyűlés, egy másik emberről van most szó, szintén halottról, az ENSZ közgyűlésén 1976-ban, nem régen volt ám ez, tetszik csak visszagondolni, 1976-ban a következőket mondta az algériai elnök, talán nevére még emlékeznek, Boumediene Houari, 925-ben született, nem is, ha 90 éves lenne, mint hogy 90 éves. Kérem, nagyon tessék figyelni, és ezzel menjenek haza, és kérem, hogy gondolkodjanak el a szavaim, mert ez is egy jövendőlés volt. Egy nap emberek milliói fogják elhagyni a déli féltekét, hogy behatoljanak az éjszakira, és nyilván nem barátként. Azért fognak oda behatolni, hogy meghódítsák. És meg is fogják hódítani, benépesítve fiainkkal. A befejező sorok, asszonyaink hasa fogja elhozni nekünk a győzelmet. Köszönöm, hogy meghallgattak. Nagyon szépen köszönjük az előadást, és hát egy igazi bizonyításra tartunk, hogy a Szenyor Szentel minden tekintetben megpróbálja elmutatni, hogy most már ki tudtam számolni, 82 évesen, és ilyen aktuális, de nem az, hogy aktuális előadást.